Sziasztok, Bizapajti itt vagyok, Stejecki úrral, akivel már sütögettünk, gyerekek, csodásokat sütött a séfünk, így van? Uh-huh. Aki pizza rajongó is, és hát kedveli Laci bácsi csatornáját is, úgyhogy külön dicséret érte. És sütögettünk a jó kis Evóval, amelyik pár napig akcióban van, úgyhogy készültél nekünk valami kis különlegességgel, és abban maradtunk, hogy nem árulja el, hogy mi fog történni, úgyhogy én számomra is így derül ki, itt különlegességeket látok, ilyen sütőtök, pépszerű dolgokat, meg fú, brutál dolgokat látok. Itt van például, ez valami... Ez fokhagyma kérdés, házi fokhagyma. Brutál gyerekek, úgyhogy itt... Szóval egy különlegességgel készült, majd arra kérlek, hogy amiket csináltál, hogy nagyjából mondd el közben, hogy csináltál, és hogy fűszerezted, meg ilyesmi, úgyhogy induljunk el velem. Na, hát is adom neked a telepet, közben majd kotyogok, jó? Jó, oké. Na, szóval... Sok a tésztát. Nagyon remélem, hogy így túl vagyunk ezen a megfázós időszakon, és már kicsit sűrűbben látunk majd itt a konyhába, mert maradandó volt, hogy te is szedted a jó söröket, ami fontos... Meg a viszkiket. Így. És ami fontos, gyerekek, hogy a monyó velünk van. Úgyhogy monyóztunk egyet, ugye ittunk a cucumberből is, ebből az uborkásból? Igen. Azért az megosztó lesz, mint a Fiat Multipla. Ugye? Így van. Itt van jó kis tésztára, gyerekek. A tésztára? 74-es hidró, úgyhogy szokásos minőség. És hát ugye, nem szólok bele, hogy nyújt, meg mit csinál, mert hát ugye mégiscsak egy séfről beszélgetünk, gyerekek, és most nem pizza duéba indultunk. Jó habos? Aha. Tudsz rá dolgozni? Hogy érzed? Tudod. Na, próbáltam volna más mondani. Olyan tészta még nem született. Tényleg? Tudtam volna kinyújtani. Valahogy. Na. Szóval egyébként most egy kicsit nagyobb. Op. Ez nem az az utca, amit így lehet nyújtogatni. Igen? Ez nem. De az ilyen típusú lágy 74-es hidrókat, ha a hagyományos technikával próbálod nyújtani, és szerintem nem fog felfélni a lapátra. Na, ugye most a kisebbi kemencébe sütünk, ugye aminek 35 széles a sütőtere. Úgyhogy lehet, hogy arra kell figyelnünk, hogy ezt le is nagyon forgassuk majd bent, mikor bevetjük, és próbáljuk a középre bevetni. Na mi az, ami most rákerül? Na, ez egy ajvár lényegében, egy sült paprikakrém. Ez úgy történik, hogy megsütöm a paprikákat grillen a sütőbe, úgyhogy megfeketedjen, és akkor utána berakom dunszba. Aha. És utána lehúzom ott benne kell hagyni egy ilyen 10-15 percet. Szépen ledobja a bőrét, és akkor le van dobva a bőre, és akkor még sütöttem hozzá egy padlizsát. Igen, akartam kérdezni, hogy ajvárban van padlizsát. Azzal lett ilyen nagyon lightosan összeturmixolva. Nagyon gusta, gyerekek, brutál gusta. És akkor nagyon olívaolajjal össze turmixolva, és akkor most ezt fogom a pizzára rakni. Így. Azt tudni kell, hogy te, aki nem ismerne téged, hogy te dolgoztál pizzériába, ugye? Így van. Nem is keveset úgy tudom, hogy egy pár ezer pizza átpörögött a kezeden. Hát egy pár ezer, igen. Csak más hidratáció, meg tésztavezetésű pizzákkal dolgoztál. Úgyhogy ha megnézitek mondjuk a Capoának, meg a Lionellónak a videóit, ugye gyakorlatilag ezzel a fajta technikával, amivel te próbáltad az előbb nyújtani a tésztát, azzal nem nagyon lehet, hanem gyakorlatilag ez két-három mozdulattal azonnal méret lehet húzni. Így. Most mi fog történni? Most bevetem a pizzát. Az ízre. Még mesés vetés. Olyan gyorsan berakta, hogy én alig bírtam kamerával követni. Hát te ki tudnál szórni 200 pizzát egy nap, ezt sem látom. Hát jó. Elindítom. Mennyi volt a csúcs teljesítmény? Hát az olyan percenként, tehát 60 pizza per óra. Azt. De az két négyes kemencével. Hopp, ott nem volt egyenletes a sajt. Aha. Nagyon ott van mögötte. Úgyhogy nem kell figyelni, amikor beteszed a feltéteket. Ezt nektek mondom otthon sütögetőknek, hogy... Majd újra. Hogy egyenletesen legyen erre helyezve a mi súlyt ad a tésztának, hogy ne emelkedjen meg ilyen Vezúv-szerűen középen. Szerintem fog kellene ez a lapát neked, kivesszük, nem? Uh-huh. Meg itt, szerintem ide rakom a rácsot, mit szólsz ide előre, ezt a rácsot ide. Kétszer akarod sütni, vagy egyszer? Egyszer. Jó.
Max, egy kicsit még visszarakjuk, hogy ez meg melegedjen rajta. Hát az abrancsok úgy tűnik, hogy rendben vannak, nem? Azok eléggé, igen. Igen. Hát jó habos volt a tészta, úgyhogy ez... nagyon szép. Ilyenkor én azt szeretem csinálni, hogy én nagyon óvatosan nyújtok be a nyújtólapáttal alá, hogy ne szakítsam ki, de azt is kirakhatjuk, hogy kirakhatjuk egyből tányira is, csak én kiszoktam rakni néha rácsra. Mi fog rákerülni? Mert látom, van egy kis zöld, kis cuci-muci. Egy ilyen toszkán fekete kell fog rákerülni. Toszkán fekete kell. Szerintem jobb vagyunk, mi? Igen, igen. Ó, de jól nézünk ki. Na, hát azért az úgy kidagasztotta ezt a tésztát, kampikám. Hát ezt te csináltam. Én csináltam? Nézzünk hozzá, hát hopp. Szerintem rendben vagyunk, ugye? Rája is, így van. Sáncsi? Nézzük meg, hogy várja beálltam itt az órát, hogy ne csipogjon itt nekünk. Eléggé kámsi. Jók vagyunk százon, jók vagyunk százon. Szóval mi kerül most rá? Ez a toszkán fekete kell, amit így fölvágtam apróra. Ú, de jól néz ki. És mi került még rá? Vajon pároltam meg, úgyhogy a vajba tettem egy, itt talán látszik is. Szóval csak egy ilyen szétlapított fokhagymát. Aha. Beledobtam a vajba, és akkor az így rajta? Megízesíti. És olaj, hogy ami nem került semmi rá? Csak vaj van rajta. Csak, ja, csak a vaj. Meg még akkor, aha, most még megvacsoljuk egy kis olajon. Aha. És gyakorlatilag kész is vagyunk? Gyakorlatilag kész is vagyunk. Nagyon busza ilyen... lett. Áthúzzuk egy tányérra, szerintem eltelt egy perc. Na. És akkor pattintok neked egy ollót. Oké. Hú, nagyon buszta. Gyere, drágám, nézd meg! Aj, de jó, hogy beengedtelek a konyhámba, kampikám! De vágjuk fel ezt az ocska abroncsokat. Nagyon szép. Gyerekek! Hát ez Kenny Rogers, ez úgy rendben van, nem? Uh-huh. Még bevágjam? Hát, ahogy érzed. Úgy lehet jól lenni. Egyszer azt mondta egy vendég, képzeld, de mondta egy ételős haverom, hogy közölte a hölgy, hogy fogyókúrozik, hogyha csak négy felé vágja. Négyszer a tízre kevesen. Úgyhogy most megint tanultam valamit, hogy én is fogyókúrázok. Inkább úgyhogy kérek szépen, hogy négy felé vágja. Jó. Lefutatom a fölülre is, mert nagyon-nagyon csini. Annyira jó kis szint adott neki. Igen. Ezek nagyon is. Szeretem ezt a kert, de nagyon nehéz hozzájutni, de majd idén. Jobban belehúzunk? Fogok termeszteni. Mert még egy kicsit, hogy hagyfotozzam még le, hogy... Azt a szépen, hogy közül, úgyhogy egyszer a kettőt nyis kifelé, hogy azaz. Nagyon szép lett. Hát kóstoljuk meg. Ha nagyon akarunk extrát, akkor itt van ez a jó kis... Én szeretnék egy kis fokhagymás, Kézzel elköteleztem magam már 21 éve, úgyhogy már nem kell aggódnom, hogy fokhagymással elhetem. Akkor ezt lekenem így ezzel a szélét. És a szélére rakod, de zseni! Így még brutálabb lesz a széle. Ez egyébként úgy készül ez a fokhagymakrém, hogy levágom a fokhagymának csak a tetejét, meglocsolom olajjal. Uh-huh. És akkor alufóliába csomagolva 40 percet sül a sütőbe, és akkor ilyen kicsit édeskés lesz. Majd amikor, kegyj már még egy szeretet, légy szíves meg. De drágám, készül a fokhagymát? Mi is közösségben? Hát, te együttérzőbb vagy. Amúgy én is megyek, de engem nem érdekel. Nem nyers a fokhagyma, tehát hogy inkább csak az íze. Tehát, hogy inkább az aroma van. Igen, és akkor még utána egy fejfokhagymát szétszedek gerezdegre, és azt megblansírozom háromszor. Ez azt jelenti, hogy hideg vízbe rakom föl főni, és amikor felfort, akkor azonnal lehűtöm, és ezt csinálom meg háromszor. Aha. És akkor az elveszi így a nyerségét, és ez van össze. Igen, ez a kisebbik szeret, ezt veszem el én, jó? Persze, okay. Egy kisebb. Lássuk. Le is veszük a szemmegünket. Ó, de jól néz ki, gyerekek, nézzetek! Szép az alja, és nézzetek, milyen szép át van sülve. Brutál. De jó, akár úristen, ez a kis fanyalság, van egy pici fanyalság. Ugye, jól mondom? Ez után. Elgondoltam, hogy végignézzük, hogy megesszük, mit szólsz. Úristen, de jó. Ha elkalapod a gyerekek, szerintem kaptatok megint jó ötleteket.
Ha valakinek nem sikerül szerezni ilyen toszkánkát, szerintem kell káposztával. Ez szép abroncsodik. Ó, de szép gyerekek. Mivel? Toszkán? Hogy ehelyett lehet kell káposztát is rakni rá, hogyha igen. Valaki otthon ki szeretne próbálni. Egy kicsit más ízt ad, nem? Igen, de... Egyébként tényleg nagyon finom, gyerekek. Köszönjük szépen a figyelmet. Jöttek jó étvágyat, és hál' Istennek minél nem rohansz el, úgyhogy van még egy... Így van, még egy kis kreatív sztori. Meg hát meg akarok lepni azzal, hogy most készülünk desszertpizzákkal is, és remélem, hogy segítesz elkészíteni egy séffel. Csinálunk egy duét, pizza duét. Na, sziasztok! Sziasztok!